Bonyhádon idén is megszervezték az egészséghetet. A városban fontosnak tartják felhívni a figyelmet az egészséges életmódra, illetve a különböző betegségekre. A szakértő megjegyezte, hogy hazánkban az ízületi problémák már népbetegséggé váltak, így kiemelten fontossá vált a prevenció. Mert az emberi test, ha nem kapja meg a mindennap igényelt szükséges tápanyagot, akkor elkezd bizonyos irányba menni, változni, és ezek ilyen jellemző betegségcsoportokba torkollanak, és köztük ugyanúgy, hogy a pajzsmirigy, vagy a máj, a zsírmáj, vagy az ízületek, az ízület a lágyrész csontrendszer révén nagyon-nagyon fontos, hogy minél tovább épségben tartsuk, mert hogyha meg még egy túlsúlyan rányomunk, akkor az nagyon nagy igénybevételt jelent a test számára, és ezért nagyon fontos, hogy az ízületeket, csontot, lágyrészt minden nap tápláljuk, minden nap foglalkozunk a testünkkel, tegyük bele azt a úgymond kenőanyagot, amivel tudja tovább végezni a dolgát. Ha nem tesszük ezt, akkor el fog kopni. A helyes táplálkozás nem jelenti egyetlen ételnek, élelmiszernek a tilalmát sem, azonban célszerű egyeseket előnyben részesíteni, mások fogyasztását csökkenteni. Az életkorokból adódóan a gyerekeknél nyilván az immunrendszer és az a fajta vitaminok, tápanyagok szükségesek a legjobban, amitől a test normál fejlődési menete biztosítható, akár a túlsúly szerint, akár a szerveknek a működése szerint. Az időskorban pedig már azt kell megsegíteni, ami elfogyott, ami csökken, ami lassabb, az anyagcsere, az energia, a memória, az erek állapota, tehát ott ezekben van feladat, a legtöbb feladat, illetve az, amit még a saját egészsége alapján mutatja a test, hogy hiányzik neki. Az életünk minőségét, vitalitásunkat és egészségi állapotunkat nagy mértékben meghatározza, hogy milyen táplálékot juttatunk a szervezetünkbe. A szakértő erre is hasznos tippeket ad. Sokszor a szomjúságot is éhségnek éljük meg, neki esik egy bizonyos dolognak, hát mi az, ami leggyorsabban eredményt hoz? Hát a szénhidrát. Ez az, amit le kell szorítani. Különben mi nagyon sok mindenkinek tanítjuk ezt, a tányérmódszert. Biztosan sokan hallottak már róla, hogyha egy tányért, kerek tányért magunk elé képzelünk, négy részre osszuk, akkor az egyik negyede a fehérje, a másik negyede a szénhidrát, és a két fent maradó maradék negyed, azaz a fele, az pedig a zöldség. Egy táplálkozási szakértő szemével nézve, az étrendünk nem csupán a testünk, hanem az egészségi állapotunk, életminőségünk, energiaszintünk és hangulatunk tükre is. Hiába táplálkozunk úgy, hogy mi úgy gondoljuk, hogy ez egészséges, hogyha nem iszunk mellé megfelelő mennyiségű vizet. Ezt úgy tudjuk kiszámolni igazából, hogy testsúly kilogrammonként 40 milliliterrel számolunk, tehát azt szorozzuk meg, és körülbelül az a napi vízbevitel. Az is nagyon fontos, hogy ez ne, tehát folyadékbevitel, inkább így mondanám, tehát ez ne egy cukrus üdítő, egy ízesített üdítő legyen. A megfelelő táplálékbevitel nem csak a betegségek megelőzését segíti, de a mentális egészségünkre, a bőrünk állapotára és még a hajnövekedésre is hatással van, mondja a szakértő. A szezonális táplálkozás is egy fontos szempont. Én mindenkinek azt tudom ajánlani, most bárhol lakik, mindenhol van piac. Tehát nem hiába van a termelői piac, mert gyönyörű termékeket lehet kapni a boltokban is, de nem tudjuk, hogy most ez mennyit utazott, mivel kezelték. Nagyon sokan otthon már úgynevezett biokertészetet, akár az erkélyen egy kis vödörben paradicsomot termesztenek, bármi ilyesmit. Tehát amennyiben van ideje, az igazság, hogy ezt még nekem is csiszolni kell, mert nem mindig van időm elmenni a piacra, vagy amikor szükségem van, akkor meg éppen nincsen piac, de így lehet előre gondolkodni, hiszen ez az egész helyes étkezés, táplálkozás, az mind-mind arról szól, hogy előre megtervezem. Az egészséges életmód egyik alapelve, hogy a kiegyensúlyozott táplálkozás részét mindazon zöldségek és gyümölcsök alkossák, melyekhez a lehető legfrissebb állapotban tudunk hozzájutni.